%. Akár ennyit is megspórolhatunk a fűtésdíjunkból, ha jól leszigeteljük otthonunk nyílászáróit. Egy átlagos építésű 70-80 négyzetméteres lakás le nem szigetelt ablakain és ajtóin található hézagokat összeadnánk, akkor kosárlabdányi nagyságú lyuk keletkeznek. Egy nem túl nagy gyurmát picit megpuhítjuk, betesszük és szépen becsukjuk. A gyurma rögtön mutatja, hogy egy jól záródó ablakon is átlag 2-3-4 mm rés van. Ha úgy határozunk, hogy leszigeteljük lakásunk ablakait és ajtóit, akkor nem mindegy, milyen szigetelési eljárást használunk. Ambrus Aladár az úgynevezett bemarásos svéd technológiára esküszik. Ez akár 10-12 évre is olcsó megoldást nyújthat. Itt a kaucsuk szigeteléssel szemben, amely nagyon hamar kikeményedik és ebből adódóan töredezik, szilikon szigetelő anyagot használnak. Ez az anyag nagyon puha és plusz 120 foktól mínusz 60 fokig garantáltan megőrzi fizikai és kémiai tulajdonságait. Csak a festésre kényes. Ha lefessük, a festékben lévő vegyszerek kikeményítik, kitöredezik. Elveszíti a szigetelő képességét. Faablakoknál a szigetelés egyszerűen kivehető és visszatehető, míg fém és műanyag kereteknél festés után cserélni kell. De ez is könnyen megoldható. Tehát legyurmáztuk a hézagot, megállapítottuk, hogy ebbe egy 8-as tömítőanyag tökéletes szigetelést biztosít. Tudjuk, hogy van 10-es vastagságú anyag, van 8-as, van olyan, amelyiken nincs bajusz, ez a műanyag ablakokhoz, fémablakokhoz. Barna színben van, és fehér színben van, ezt a két színt gyártják. És akkor most behelyezzük a szigetelőanyagot. A zsanéroknál, ahol nem tudtam marni, ott a bajuszt levágom, mert el fogja nyomni, tehát az akadályoz majd a csukásba. Bárki el tudja végezni, semmi különösebb szakismeretet nem igényel. Aki már kézi elektromos körfűrésszel, fúrógéppel dolgozott, annak ez nem megoldhatatlan. És akkor most látszik, hogy milyen könnyen, puhán összenyomja, kitölti, könnyen csukható az ablak. A hőszigetelésen kívül még óriási előnye, hozadéka ennek a dolognak, hogy a por és hangszigetelés is megoldott. 20-30%-kal kevesebb hangot enged be, ahol dupla ablakok vannak, de ahol szimpla ablakok vannak is, a két ablak között megszűnik a smog por lerakódása. Ha nagyon rossz állapotban vannak ablakaink, akkor már lehet, hogy nem a szigetelés, hanem a csere a megoldás. De persze ilyenkor is felmerül a kérdés, fa vagy műanyag keretet válasszunk. Saját részemre mindenképpen fa keretet, fa ablakot használnék, de nagyon odafigyelnék, hogy az asztalos boróifegyéből készítse az ablakot, és akkor az több mint 100 évre nyílászáró. A műanyagok azok 10-20 év múlttal rendelkeznek. Egyetlen hatalmas előnyük, hogy nem kell, nem lehet festeni őket, de karcolódnak ugyanúgy, a szél a port, homokot fújja nekik, vetemednek, és sokkal nehezebb beállítani, sokkal nehezebb passzítani. Én teljesen fapárti vagyok. Akiknél elsődleges szempont az ár, azok természetesen a fánál 30-40%-kal olcsóbb műanyagot is nyugodtan választhatják. Ismertebb gyártók UV-védelemmel ellátott keretei adott esetben szintén nyújthatnak időtálló, megbízható megoldást.